Üdvözlünk ezen a csatornán, ahol Jesua a Krisztus dicsőítjük. Az a kívánságom ebben a csatornában, hogy ezen a földi léten kívül gondolkodjatok, és elmélkedjetek Isten szellemi és örök dolgain. Remélem, folytatod ezt az utat, amelyet Isten szent lelke indított el benned, hogy továbbra is keresd és megismerd Istent. Inkább olvasd el magadnak Isten igéjét, ahelyett, hogy elhinnéd az emberek véleményét. Itt mindent megteszünk azért, hogy legalább 46 főnyelven megosszuk Jesua Krisztus evangéliumát. Szinte minden videóban megosztjuk a Biblián keresztül, hogy Jesua, a Krisztus Isten és megváltó. Időbe telik az összes tanulmány lefordítása ezen a csatornán, ezért azt kérdezem, ha tudsz angolul, nézd meg az angol nyelvű videókat, hogy többet megtud Jesua Krisztus. Vegye figyelembe azt is, hogy a YouTube számos nyelvre automatikusan lefordítja a feliratokat, ha a megtekintett videó beállítási részébe lép. A feliratok alatt található. Remélhetőleg a YouTube támogatja a nyelvet fordítását. Remélem, hogy Isten szent lelke megnyitja elméd, lelked és szellemed fülét és szemét, hogy elfogadhassd Jesua Krisztus Istennek és megváltónak. Ha nem Isten szent lelke nyilatkoztatja ki neked, hogy kicsoda Jesua Krisztus, akkor senki sem tudja felfedni azt, amit csak Isten szent lelke képes megtenni. Isten szent lelke ezt is kinyilatkoztatja neked Isten drága írott igéjén keresztül. Az is küldetésünk, hogy miután elfogadtad Jesua Krisztus Istennek és megváltónak, megkeresztelkedj, és Istenünk és megváltónk, Jesua Krisztus tájékozott tanítványává válj. Isten igéje világosan megválaszolja oly sok Istennel kapcsolatos kérdésünket és a Biblia témáinak összetettségét. Isten rendkívül összetett, mert végtelen. Remélem, hogy ezekben a tanulmányokban egyszerre csak egy keveset tanulhatsz Isten összetettségéről. Jesua, a Krisztus rendkívül összetett, annyira fogalmat sincs. Hadd tanuljuk meg ma Isten igéjét, és remélhetőleg lelked, szellemed és elméd csak egy apró pillantást láthat végtelen természetére. Ez lesz a sok videó egyike a többdimenziós, Infinite Glory-ról. Ma lássuk, mit mondott Jesua Krisztus arról, hogy maga Isten. Szóval maradj velünk! Menjünk együtt ezen az úton, hogy többet tudjunk meg Jesua Krisztus és az ő összetett, többdimenziós és végtelen természetéről és dicsőségéről. Üdv újra! Szeretnék köszönetet mondani Magyarország minden csodálatos emberének és mindazoknak, akik ezt a nyelvet beszélik a világ minden tájáról. Nagyon köszönöm, hogy megnézted a videókat ezen a csatornán. Mivel több nyelven készítünk tanulmányokat, használhatjuk a Biblia fordítását az adott ország nyelvén. Ha úgy dönt, használja a saját nyelvén készült fordítást, hogy összehasonlítsa a szentírásokat ezekben a tanulmányokban. Ha hiszel Jesuaban, a Krisztusban, a következőkre kérlek, szállj néhány másodpercet az idődből a feliratkozásra, és dobj egy lájkot a videókra, hogy jelezd a csatorna támogatását. Használd ezt a csatornát is, hogy kommentben tedd közzé egy rövid bizonyságtételt arról, hogyan mentett meg téged, és hogyan változtatta meg az életedet Jesua, a Krisztus. Bizonyságod áldást fog adni valakinek, aki elolvassa, higgyétek el. Megosztjuk veled Isten szavát, hogy növekedhess Isten igéjében.
Ugyanakkor figyelmeztetlek azokra a tanokra, amelyek ellentétesek Isten igéjével. Egyénekről, csoportokról vagy hiedelmekről fogunk tanítani, amelyekről úgy gondoljuk, hogy ellentétesek Isten igéjével. Hatalmas megtévesztés idejét éljük, ezért fontos, hogy a mi alapunk Isten igéje legyen, és hogy a Szentlélek vezessen bennünket, hogy olyan tanítványokká legyünk, amilyeneknek Jesua, a Krisztus szeretne, hogy legyünk. Jesua a Krisztus azt mondta, ahogy meg van írva. Máté 28. vers 19-20. Magyar Biblia 1590-ből. 19 elmenvén azért, tegyetek tanítványokká minden népeket, megkeresztelvénoket az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek nevében, 20 tanítvánoket, hogy megtartsszák mindazt, amit én parancsoltam néktek, és íme én ti veletek vagyok minden napon a világ végezetéig. Ámen. Azoknak, akiket Isten lelke arra késztet, hogy többet tudjanak meg Jesua a Krisztus, hadd mondjam el, hogy az egyik legfontosabb dolog, amit tudnod kell, az, hogy Jesua, a Krisztus azt mondta. Hogy ő Isten. Igen, ő mondta. Halljuk, mit mond Jesua a Krisztus a saját szavaival arról, hogy maga Isten. Annyira világosan meg van írva Isten igéjében, de az emberek azt gondolják, hogy a véleményük fontosabb, mint a közvetlenül Jesuatól, a Krisztustól származó szavai. Halljuk, mit mondott Jesua a Krisztus. Az arámi Bibliából egyszerű angol nyelven. Jelenések 21. vers 6-7. És azt mondta nekem, elkészültek. Alap vagyok és Tau, a forrás és a beteljesedés. Az élet vizének forrásából ingyen adok a szomjazónak. És aki győztes, az örökli ezeket, én pedig az övé leszek Isten és ő a fiam lesz. Jelenések 21. vers 8. Magyar Biblia 1590-ből. 8 a gyáváknak pedig és hitetleneknek, és utálatosoknak és gyilkosoknak, és paráznáknak és bubájoszoknak, és bálványimádóknak és minden hazugoknak, azoknak része a tuzzel és kénkovelégotóban lesz, ami a második halál. Most hallgasd újra. Ezt mondta Jesua a Krisztus. Én leszek az ő Istene, ő pedig a fiam. Dicsőség Istennek. Jesua a Krisztus bizonyságtétele több, mint elég. Semmi vagy senki nincs magáról Istenről, Jesuaról, a Krisztusról magasabb bizonyságtétellel teremtve. Továbbá kinyilvánítja számunkra a végtelenségét, amikor azt mondja, hogy ő a forrás és a beteljesedés. Jesua, a Krisztus a forrás és a beteljesedés a végtelenségig. Itt fogjuk tanulmányozni a közeljövőben, hogy Jesua a Krisztus a végtelen Isten. A hitetlenek nem hisznek Istenben, mert nem igazán hiszik el, hogy Isten számára semmi sem lehetetlen. Isten itt volt emberi alakban több mint 2000 évvel ezelőtt. Isten emberi formát öltött, amelyet mi Jesua, a Krisztus néven ismerünk. Ami lehetetlen az embernek, az Istennek nem lehetetlen. Ha nem hiszed el, ami meg van írva, hogy Jesua, a Krisztus beszélt, akkor nagy a lehetőség, hogy nem tartozol hozzá. Írva. János 10:26-tól 28-ig. Magyar Biblia 1590-ből. 26 De ti nem hisztek, mert ti nem az én juhaim közül vagytok. Amint megmondtam néktek, 27 Az én juhaim hallják az én szómat, és én ismerem oket, és követnek engem, 28 És én örök életet adok nékik, és soha örökké el nem vesznek, és senki ki nem ragadja oket az én kezemból. Sokan keresztényként indultak, és ma már olyan csoportok tagjai, amelyek azt hiszik, hogy Jesua, a Krisztus nem a testben megnyilvánuló Isten. Hite hagyott az, aki hátat fordított Jesuanak, a Krisztusnak, és nem hisz többé a szavainak. Ahogy a Szentírásban meg van írva. Ez itt található. János 6. vers 64-66. Magyar Biblia 1590-ből. 64 De vannak némelyek közöttetek, akik nem hisznek. Mert elejétől fogva tudta Jézus, kik azok, akik nem hisznek, és ki az, aki elárulja ott. 65 És mondta, azért mondtam néktek, hogy senki sem jöhet én hozzám, hanem ha az én atyámtól van megadva néki. 66 Ettől fogva sokan visszavonulának az tanítványai közül és nem járnak vala többé vele. Dicsőség Istennek! Amint láthatja Jesua szavai, Krisztus megmutathatja nekünk, kik fogják igazán követni őt, és megmutatja nekünk azokat, akik elutasítják a szavait, és többé nem járnak vele.
Figyeld meg a 666 számot a versben együtt, amikor a 6. fejezetet és a 66. verset látod. Nézd, mit mondanak a Szentírások, hogy ezek az emberek Jesúa Krisztussal jártak, de mivel nem hittek az ő szavaiban, többé nem jártak vele. Érdekes, hogy egy hite hagyott az ördög rendszeréhez köthető, mivel a 6. fejezet 66. versében a hite hagyottakat említik. Továbbá mindazok, akik nem hisznek Jesúa Krisztus szavaiban, nem veszik észre, hogy ítéletük idején Jesúa Krisztus szavai fogják megítélni őket. Jesúa Krisztus azt mondta, ahogy meg van írva. János 12:48. Magyar Biblia 1590-ből. 48. Aki megvet engem és nem veszi be az én beszédeimet, van annak, aki ott kárhoztassa. A beszéd, amelyet szólottam, az kárhoztatja azt az utolsó napon. Ha ez a tanítás megáldott, és tetszik ez a videó, akkor kérlek iratkozz fel és nyomj egy lájkot a csatorna videóira. Ha a Szentlélek arra késztetett benneteket, hogy higgyetek Jesúa Krisztusban, akkor ne vesztegessétek az időt, és fogadjátok el Jesúat, a Krisztust Isteneteknek és megváltótoknak. Minél többet hallgatod Isten igéjét, annál több hitet nyersz. Azok számára, akik nem Istentől valók, elfordulnak Isten igéjétől. Azok számára, akik Istentől valók, hallgatnak Isten igéjére. Jesúa Krisztus azt mondta. János 8:47. Magyar Biblia 1590-ből. 47. Aki az Istentől van, hallgatja az Isten beszédeit, azért nem hallgatjátok ti, mert nem vagytok az Istentől valók. Ezekben a nehéz időkben engedd, hogy Jesúa, a Krisztus adjon neked nyugalmat és békét, tudva, hogy az ő kezébe adod az életedet, és ő örök életet ad neked. Ha el akarod fogadni Jesúa a Krisztus Istenednek és megváltódnak, tudasd velünk, és szívesen imádkozunk veled az üdvösségért. Az örök üdvösséget fontos. Ha hiszel abban, amit ma hallottál, akkor köszönd meg Istennek azt az életet, amelyet neked adott, és hálát adj Istennek az ő drága igéjéért. Isten lelke vezette ma téged, hogy meghalld az ő igéjét. Isten azt kéri, hogy a száddal vald meg, ami a szívedben van. Beszélj Istennel ebben a pillanatban, és tedd rendbe a dolgokat közted és Isten között. Ne várj a holnapra, mert akkor lehet, hogy nem élsz. Hallgassa meg a következőket is. Rómaiakhoz írt levél 10. szeptember 10. Magyar Biblia 1590-ből. 9. Mert ha a te száddal vallást teszel az Úr Jézusról, és szívedben hiszed, hogy az Isten feltámasztotta őt a halálból, megtartatod. 10. Mert szívvel hiszünk az igazságra, szájjal teszünk pedig vallást az édvességre. Ha készen állsz elfogadni Isten ingyenes üdvösségi ajándékát, akkor először kezd az imát azzal, hogy elfogadod, hogy bűnös vagy, és vétkeztél Isten előtt. Ezután kérd Istent, hogy bocsássa meg minden bűnödet. Akkor hála Istennek Jesúa a Krisztusért és az ő haláláért értünk. Kérd Istent, hogy adja meg neked az üdvösség ingyenes ajándékát. Akkor vald meg száddal, amit szívedben hiszel, hogy meghalt érted, és feltámadt a halottak közül. Végül kérd meg Jesúa a Krisztus, hogy adjon neked örök életet, és kérd meg, hogy írja be a nevedet az élet könyvébe. Köszönj meg Istennek mindent, és mondj neki bármi mást, ami az elmédben és a szívedben van. A következő lépés az, hogy megkeresztelkedj, és Jesúa a Krisztus tanítványává válj. A sorozat következő tanulmányában megosztunk egy imát azokért, akik imádságra vágynak, hogy elnyerjék Isten ingyenes üdvösségi ajándékát. Isten éltesse önt és szeretteit!